Jó estét kívánok, ez a Művészbejáró. Harmadjára tartanak rendhagyó tárlatvezetést a Munkácsi Mihály Múzeumban. Éber Tamás Fény a fában című kiállítási anyaga több helyi művész előtt tiszteleg. A tárlat különlegessége abban rejlik, hogy a szóban forgó művek egy olyan egyedi technológiával készültek, amely első alkalommal itt debütált a nagy közönség előtt. Szabadalmaztat is, tehát szabadalmazás alatt van ez a technológia, és hát ennek a technikának a segítségével olyan ikonikus csabai és nemzetközi arcokat mutat be nekünk, a látogatóknak, akik az meghatározó elemei voltak, illetve arcai voltak Békés Csabának. És ugye nem csak az, hogy csak az arcokat látjuk, hanem belehelyezi őket abba a közegbe, amiben ők otthonosan mozogtak, vagy éppen világszínvonalat alkottak. Az új innovációdíjas szabadalmazás alatt álló technikával a fotó árnyalatgazdag képe fényként ragyog fel a fában. Éber Tamás elmondta, hogy több éves előkészület előzte meg a művek és a tárlat létrejöttét. Akkor fogalmazódott meg bennem, hogy készítenék egy kiállítást, vagy csinálnék egy tárlatot, amin ezt be tudnám mutatni. És aztán utána ez a három gondolat, hogy a kézművesség modern technológiákkal ötvözve itt élőknek az emlékezete, illetve ez a különleges technika, ez a három így valahogy egymásra talált a fejembe. Aztán hip-hop eltelt 4-5 év, és itt állhatok és bemutathatom ezt a kiállítást. Az érdeklődők 2025. január 26-áig a múzeum Zsilinszky Mihály termében tekinthetik meg az alkotásokat. Köszöntöm a stúdióban Éber Tamás bőrművest és a Munkácsi Mihály Múzeum igazgatóját, dr. Bács-Megi Gábort, akikkel tegeződni fogunk. Köszönöm, hogy elfogadtátok a meghívásunkat, sziasztok! Ugye először az alkotót kérdezem stílszerűen, több helyi művész kerül fókuszba a kiállításodban. Mikor fogant meg ennek a gondolata, amely mellett ki is tartottál? Megmondom őszintén, már évekkel ezelőtt motoszkált a fejemben, hogy annyi tehetséges embert ismerek, akik többé-kevésbé vannak csak elismerve. Aztán kicsit visszatekintve a múltba azt láttam, hogy ez nem csak a korosztályomra jellemző, hanem az előző generációkra is. És már évek óta forgattam a fejembe, hogy milyen jó lenne valamilyen módon tisztelegni a tehetségük előtt. Aztán utána, amikor ezzel a technikával, vagy lesz később szó, ezzel találkoztam, akkor kapcsolódott a kettő össze, és utána összekapcsolódva jutottunk el idáig, hogy végül is lett egy kiállítás belőle. És ugye azért a kapcsolatfelvétel is érdekes lehetett. A Munkácsi Mihály Múzeum hogy vette fel a kapcsolatot a művésszel? Itt fordítva történt, tehát a művész vette fel a kapcsolatot velünk, és aztán egy személyes látogatása műhelyben volt a döntő, hiszen akkor már majdnem mindegyik alkotás kész volt, azt hiszem pont a Karatünde féle látványelem hiányzott már csak, az nem volt kész, de a többi az megvolt, és hát finoman szóval meggyőzött ez a technológia és ez a lelkesedés, amivel találkoztam. Egyébként legelőször mi volt a te szubjektív gondolatod a kiállítási anyag kapcsán? Hát először egy természetes kíváncsiság volt, mert itt Tamás már mondta, hogy ez egy új dolog. Ez azért olyan, mint a katonalónak a trombita szó, hogy az már érdekes, és utána, amikor láttam ezeket az alkotásokat, hát nekem nagyon tetszett. Főleg az, hogy ugye van személyes érintettség is, hiszen Barbóc Sanyi húzta a talpalávalót még a Rábaiba, Balassiba nekem, úgyhogy azért ez egy plusz elem volt. Egyébként Tamás, te előzetes beszélgetésünk kapcsán, amit mások nem hallhattak, már megemlítetted, hogy azért nem volt minden zökkenőmentes a technikát illetően. Milyen kihívással találkoztál? Hát onnan kezdeném, hogy bőrművesként dolgozom, alkotom már vagy 30 éve, és próbáltam a precizitás felé elvinni a kézművességet, akkor találkoztam a modern technológiákkal, és a legújabb játékszerem akkoriban egy CNC volt, és közben újra találkoztam ezzel az úgynevezett litofán technikával, amit, hogyha esetleg a nézők nem ismernek, ez egy régi technika, ami gyakorlatilag porcelánokon jelent meg legelőször, és az anyagvastagság különbségen alapult, egy ilyen domborműszerű képet öntöttek a porcelán csészégre, és akkor azt a fény felé fordítva egy kép jelent meg. És akkor rögtön az jutott eszembe, hogy hú, de szuper lenne, hogyha ezt fába is meg lehetne valósítani. Gyorsan neki is ugrottam, de kudarccal jártam, aztán utána interneten körülnéztem, nem találtam sehol ilyesmit. Hát nekem nem szóltak, hogy ezt nem lehet megcsinálni.
És akkor ez egy kicsikét bosszankodtam, akkor nekiugrottam még egyszer, és aztán egyszer csak így kialakult maga a technológia, és valójában egy csomó technikai problémát kellett leküzdeni menet közben, hogy ez így végül is működőképes legyen, de a lelkesedésem hál' Istennek kitartott. Valójában egy 4-5 évet ívelt át ez a folyamat az első próbálkozástól odáig, hogy ez a kiállítás megnyílt. Ugye Horváth Szabolcs és Kovács Dénes kollégánk jártak a műhelyedben a minap. Egyébként a kollégáim már is elindítják a bejátszót. Milyen munkafolyamatokat mutattál be nekik? Mesélj, nem mindenki tudja ezt elképzelni. Mi is az, hogy lignofán? Hát maga a tervezés része az úgy indul, hogy vagy nekem van egy saját ötletem, most ez a kiállítás ehhez kapcsolódik, vagy pedig mivel ez egy termékként is megjelenik, ha küldenek be egy fotót, akkor abban el tudok készíteni egy gyakorlatilag bármilyen képből egy ilyen lignofán alkotást. És a tervezés után gyakorlatilag maga a lignofán képnek az elkészítése történik, amiről nagyon sokat nem beszélnék, mert hogy ez egy szabadalmaztatás alatt álló technika, és a részleteket nem szívesen árulnám el, de gyakorlatilag egy speciálisan előkészített falapot munkálok meg, egy speciálisan átalakított marógéppel, és utána még különböző műveletek vannak. De hát ugye ez nem csak maga a falap, hanem vannak hozzátartozó alkatrészek is. A Full Extra Deluxe változat az mozgásérzékelővel van ellátva, powerbankkal, rengeteg vezetékkel hozzá, stb. És akkor gyakorlatilag a fa alkatrészek kivágását azt lézerrel, vágóval végzem, illetve azt gravírozom, és 3D nyomtatott alkatrészek is kerülnek bele. És aztán utána jön az összeállítás része, csomagolás, nagyon kis csinos csomagolást találtam ki, úgyhogy körülbelül ez az íve az egésznek. Egyébként bőrművesként rengeteg eljárást, illetve alapanyagot, illetve eszközt említesz. Bőrművesként ki kellett tanulnod ezt a technikát, vagy már ismerted ezt a technikai lehetőséget, és most jobban elmélyültél benne, melyik az igaz? Hát valójában már a kezdetektől fogva ilyen kísérletező kedvű volt, amikor a bőrrel elkezdtem dolgozni, akkor is főleg az ilyen különlegesebb technikák, trükkös záródások, felfüggesztések, szerkezetek érdekeltek, és mindig is próbáltam valamilyen más anyaggal, csonttal, fával, fémmel kiegészíteni, és így a tudás az gyakorlatilag folyamatosan halmozódott egymásra. Ugye amikor ehhez hozzákezdtem, akkor már az ismeretek nagy része megvolt, hát a CNC az teljesen új terület volt, meg aztán több ilyen gép is, de ha az embernek megvan a belső motivációja, akkor gyorsabban megy a tanulás. És ugye a múzeumnak a harmadik tárlatvezetés egyértelmű visszajelzés a látogatók részéről. Szakmai szemmel értékelve, miben rejlik a tárlatnak a sikere? És ezt Tamástól is kérdezem, hiszen két nézőpont fontos nekünk. Hát ez szerintem több összetevője van. Az egyik az maga az újdonság ereje. A másik pedig az, hogy itt helyben olyan művészekkel találkozhatunk, akik jól ismertek, sőt, mi több, hát néhány művésszel akár személyes kapcsolatba is kerülhettünk korábban, és én azt gondolom, hogy ez a két elem, ez már önmagában is egy olyan kíváncsiságot gerjeszt, ami miatt tényleg sokan jönnek, és nem csak a tárlatvezetésre, hanem azon kívül is a múzeumban megnézni ezt a tárlatot, aminek mi nagyon örülünk. Tamás? Hát valójában nagyon eltérő nézőpontot nem tudok itt most tálcára tenni. Én is azt gondolom, hogy szerintem az, hogy helyi kötődésű művészekről van szó, az egy nagyon nagy vonzerő. Szerencsére az élő rokonok, barátok is nagy számban jelentek meg, ez nekem egy személyesen egy nagyon fontos dolog. Meg hát bízom abba is, hogy az újdonság ereje is vonzó az embereknek a számára, hogy vajon mi lehet ez, megnézni közelebbről. Különben van ott egy olyan vendégkönyv, aminek a fedőlapjába van beépítve, tehát nem csak távolról lehet nézni, mint általában egy múzeumi kiállításon, hanem ott meg lehet fogdosni, hogy tényleg hogy néz ki. Ezt is kérdeztem már korábban személyesen, de azóta megváltozhatott a véleményed, hiszen akkor még csak az első tárlatvezetés előtt álltunk, és most már a harmadik lesz majd szombaton. Tervezel-e hasonlót a közeljövőben, egy újabb turnust? Hát sajnos nem nagyon van lehetőség rá, mert most szombaton lesz ez a turnusvezetés és tárlatvezetés, és vasárnap fog zárni a kiállítás, tehát időben már nem nagyon fér bele egy újabb, főleg úgy, hogy tudjanak is róla az emberek. De különben nagyon szívesen vettem részt rajta, megmondom őszintén, nagyon meglepődtem, mikor 2 héttel ezelőtt szombaton megérkeztem, és ott vagy 60 szék tele volt, meg még egy csomóan álltak sorba, úgyhogy egy picikét el is bizonytalanodtam, hogy lehet ezt technikailag kivitelezni, de hát aztán végül is 2 turnus indult, és akkor így szépen végig lehetett vezetni, és ott is érdeklődők voltak az emberek, úgyhogy ez mindenképpen sikerként
éltem meg. A szombattal kapcsolatban van nektek egyébként elvárásotok, vagy várakozásotok, vagy valamiféle tervetek, hogy mire számítotok be legbelül? Sok látogatóra, hiszen mi tavaly indítottuk el rendszer szinten ezt a programot, hogy a kurátor, a művész vezeti végig a kiállításban a látogatót, és óriási siker szinte mindegyik kiállítás esetében, úgyhogy én nem voltam annyira meglepődve, hogy ennyien voltak, és bevallom, hogy én megint sok emberre számítok, hiszen egy finisszázs, egy utolsó lehetőség van, aki eddig ugye nem tette meg, az most pótolhatja, de utána már valószínűleg nem, úgyhogy én azt gondolom, hogy megint sokan lesznek. Én azt gondolom, hogy nem csak az elmúló alkalom lehet vonzó, hanem ez eddig lehet, hogy nem került nyilvánossága, bár abban a cikkben utaltatok rá, hogy a meglepetéssel készülök. Most már elárulom, hogy igyekeztem minden alkotáshoz, amely valamelyik művésznek állít emléket, valaki olyan élő szemét elhívni, vagy egy rokont, vagy egy barátot, vagy egy volt kollégát, aki hitelesen tud róla beszélni röviden, és az sokkal hitelesebb lesz, én úgy gondolom, hogyha olyan emberek beszélnek a művészről, akik ismerték, én pedig magáról az alkotási folyamatról mondok pár szót. Egy picit kitekintve a Fény a fában című kiállításból, több gyűjtemény érkezett a múzeumba az elmúlt héten. Melyek ezek és mitől jelentősek? Ugye szinte minden szakágban történik bővítés, és ugye ez egy folyamat, nekünk egy nagyon fontos folyamat, hogy folyamatosan mindig bővíteni kell a gyűjteményünket, és hát ez nem baj, hogyha tervezetten tesszük. Tehát, hogyha ráfókuszálunk azokra a hiányokra, ami esetleg egy-egy gyűjteményben képződik, akkor ezek fele kell elmozdulnunk. Egy ilyen anyag volt például az a békési szőttes, ami a Bolyai Múzeum segítségével került a múzeumba, de említhetném a Munkácsi relikvia gyűjtemény bővülését is, ami nekünk egy kedves kötelességünk, és most már ismét sikerült bővíteni, és ez egy előjáték, ahogy úgy mondjam, hiszen februárban szeretnénk a kamara kiállításban megmutatni azokat az újdonságokat, amiket minden szakák, tehát természettudomány, néprajz, képzőművészet, történeti szakák és a régészet begyűjtött, vagy ezekből a legérdekesebb darabokat fogjuk megmutatni, hiszen azért itt egy nagyon komoly gyűjteményi munka is zajlik, ami általában mindig csendes, kicsit olyan szürke a kiállításokhoz képest, hiszen az a fényben van, ez pedig a háttérben, de ugyanolyan fontos ez is nekünk, mint egy jó kiállítás. Ugye igazgatóként mindig felelősségteljesen kell fogalmaznod, és ennek mindig eleget is teszel, de hogyha szubjektíven meg lehetne fogalmazni, hogy ebből a kiállítási anyagból, az új anyagokból melyik a legkedvesebb számodra, meg tudnál-e nevezni valamit, ki tudnál-e emelni? Én mindenféleképpen igen, vállalom a szubjektivitást, hiszen azért mégiscsak gyárilag én régésznek készültem, és számomra ez egy óriási dolog, hogy egy reneszánsz pápa bullája előkerült itt a Békés vármegyében, nevezetesen Magyarbánhegyesen, amire senki nem számított. Ez egy olyan unikális lelet itt a mi múzeumunkban, sőt szerintem a régióban is, ami hát nagyon korán felkeltette a tudomány érdeklődését, és nagyon gyorsan rá is csaptak a szakemberek, és meg is született a feldolgozása, mert a szakcikk elkészült, nagyon-nagyon komoly munka, óriási dolog, én azt gondolom. De hivatalból én mindennek örülök, ennek egy picit jobban. Most pedig jöjjön Bere Mátyás és Horváth Szabolcs összeállítása ebben a témában. A múzeum régészeti osztályához most egy olyan tárgy került, melyhez hasonlóval korábban még nem rendelkeztek. A 5. század második feléből származó, pontosabban 1460 és 1471 között létrejövő pápai ólombulla, ami II. Pál uralkodásához köthető. És ez valószínűleg egy középkori oklevelen lógott egykor, és a mai Magyarbánhegyes határából került elő, a szántásból egy Kak Róbert nevezetű fémkereső találta. A történelmi szakág is több lelettel gazdagodott, ilyen például egy zsebpisztoly. Ez az a bizonyos zsebpisztoly, amelyet a 19. század végéből származó, és a régészeknek köszönhetően egy régészeti ásatás során került be a múzeumba, konkrétan a történeti szakághoz.
Ezt a pisztolyt akkoriban férfiak és hölgyek hordták, illegálisan, de a későbbiekben postások a kutyák elriasztására használták. Emellett a néprajzi gyűjtemény is bővült. Nagyné Martin Emília 2 különböző történeteket rejtő tárgyegyüttest mutatott be a közönségnek. Az egyik egy hagyományos szőtteseket tartalmazó hagyaték, a másik pedig tábori levelek összessége. Egy 245 darabból álló tábori levelezőlap gyűjtemény, ami dokumentálja 1940-től 1944. júliusáig egy háborúban eltűnt katona sorsát és családjának életét akkori korszakban, és ennek összes következményét. A múzeum igazgatója kiemelte, hogy a sok szerzemény között helyet kapott a Békés Csabához sok-sok szálon kötődő Mazán László karikatúra albuma is. Mazán László, aki 1920-ban Budapesten tanult a képzőművészeti főiskolán. Valószínűleg ekkoriban készítette azokat a karikatúrákat, illetve csendéleteket, amit egy összefűzött albumban találhatók, és amelyeket sikerült az elmúlt év végén megvásárolnunk. Úgyhogy egy óriási anyag, ami most bekerült, illetve bemutatásra került. Egy olyan francia újságot is szerzett a múzeum, mely eddig ismeretlen képeket tartalmaz Munkácsi Mihályról. Emellett pedig egy 1927-ben kiadott album is Békéscsabára került, melynek eladása révén egy Munkácsi szoborra gyűjtöttek annak idején. Ugye mindkettőtöktől kérdezem, hogy kinek mi a terve a közeljövőben, a már említetteken túl. Mire számíthatunk a Munkácsi Mihály Múzeumban, mi lesz a legújabb tárlat, legújabb program, illetve Tamás, téged is kérdezlek, hogy egyébként még mind dolgozol. A Kultúra napján 2 kiállítást is, képzőművészeti kiállítást is nyitottunk, ugye Sallai Lajos és Lonovics Zoltán kiállítását. 2 eltérő generáció, 2 eltérő technika. Én azt gondolom, mindenféleképpen egy izgalmas tárlatot sikerült összehozni mindkettőjüknek, de hát ugye közeledik február 20, amikor mi azért mindig valamilyen munkácsi tematikájú kiállítást nyitunk, és ez is most már sorozat lett, és az idei évben a Keresd a nőt jegyében Munkácsi feleségéről szeretnénk meg bővebb információt megosztani, hiszen egyrészt az elmúlt években került tőle levél is a múzeumba, és hát ne felejtsük el, hogy mekkora szerepe volt abban, hogy ide Békéscsabára került a Munkácsi relikvia gyűjtemény. Márciusban pedig Bencúr Gyula kiállítást fogunk nyitni. Azt gondolom, hogy ő is a 19. század egyik festő óriása, az életművéből csemegészgetünk majd itt ezen a tárlaton. Tamás, te mivel készülsz? Hát én még egyelőre jelenben vagyok benne, ez a kiállítás, illetve most a lignofán képeknek a megrendelése most kezd beindulni, úgyhogy ez elviszi a fókuszt, de tele van a padlás ötletekkel, és újabbak is születnek, úgyhogy remélem, hogy ha ez a csúcs lemegy, akkor hozzá tudok jutni ahhoz, hogy újabb kísérletezésekkel folytassam. Még erről nem mondanék bővebben, de számos tervem van, aki ismer, azt tudja, hogy mindig egy csomó tervem van, aztán igyekszem a végére járni. Ezeket érdeklődve várjuk mindkét részről. Köszönöm, hogy itt voltatok. Mi köszönjük a lehetőséget. További kulturális hírekkel folytatjuk. Gyulán az Erkel Ferenc emlékházban egy történész fogadta stábunkat, aki felidézte a himnusz történetét. Szappanos Gábor helyi kötődése miatt Erkelre is külön kitért, aki egy pályázatra adta be a megzenésített himnuszt. Mindig is készült a himnusz megzenésítésére. Elsőként valószínű 1-es számú borítékból adta be az ő pályaművét. Annyi igaz, hogy mégiscsak volt benne harangjáték, kicsit gyorsabb volt a tempója, teli volt verbunkos felfutásokkal, magyaros motívumokkal, de ahogy Bónis Ferenc fogalmazott, a himnusz olyan, mint egy darab kavics, beledobták a vízbe, a folyóba, és a sodrás folyamatosan csiszolta, alakította. És valójában a 20. században himnuszként énekeltünk végig, az már inkább a Dohnányi Ernő-féle átirat volt. A történész kiemelte, hogy a himnusz egy imádság, mely jó szerencsét és áldást kér. A Magyar Kultúra napján a Lencsési Általános Iskola falain belül anyanyelvi versenyt tartottak, az érdeklődőket verssel köszöntötték. Amikor az ember 1 éves, a tortát megenni, de éves. Szétkenni csak tenyére az asztalon, nincs benne nagy öröm. Ezt
A megyei fordulót már 25 éve rendezik meg az intézményben. Ez nem más, mint a Bendegúz Akadémia által kiírt nyelvész anyanyelvi tanulmányi verseny vármegyei fordulója. Ez azt jelenti, hogy a vármegyéből 149 gyerek érkezik hozzánk, és írja meg a verseny feladatát, amit továbbítunk Szegedre, és őket az eredményük alapján hívják majd az országos versenyre. Én azt gondolom, hogy a Magyar Kultúra Napját azzal méltóvá tesszük, hogy itt ennyi vendéget fogadunk. A pedagógus hozzátette, hogy kiemelkedő alkalom az, ahol közel 150 gyermek bizonyítja, hogy elkötelezettje és tudója a saját nyelvének. A teremben a művész festményeit, plastikáit, valamint grafikai alkotásait láthatják az érdeklődők. Kolarowski Zoltán a megyében és azon kívül is tanított, nagyon sok helyen megfordult, majd végül Gyomán élte élete utolsó éveit. A tárlatot Novák Attila képzőművész nyitotta meg. Azoknak fog jelenteni valamit, akik ismerték, érzékenyek arra a fajta kifejezésmódra, amit ő felvállalt, azzal az expresszivitással, szuggesztivitással, amivel ő a műveit megalkotta, és ez átsugárzik az összes műfajon, a szobrászaton, a festészeten és a grafikán is. Ő Békés Csabai volt. Talán az is maradt mindörökre belülről. Novák Attila emlékeztetett, Kolarowski Zoltán pályája még középiskolásként a Csabagyöngye elődjében, az ifjúsági házban indult. Pribojszky Ferenc furúja játéka köszöntötte a Békéscsabai Városháza árkád során összegyűlteket, akik a tavaly év végén 190 éve született Stark Adolf kereskedőre és szőlőnemesítőre emlékeztek. Itt e földön a Körös mentén az imából akarat született, mert láttam a napsütésben fürdő tőkét és szőlőszemeket, melyekben Isten lelke lüktetett. Az eseményen Bagdi László költő olvasta fel a Békéscsaba díszpolgáráról szóló versét. Ezt követően a város polgármestere köszöntötte a megjelenteket. Szarvas Péter beszédében hangsúlyozta, fontos, hogy a város emlékezzen az itt élt meghatározó személyiségekre. Mint mondta, azért is jelentős, hogy a Városháza árkád során felavathatták a Széri Varga Géza szobrászművész bronz reliefjével díszített emléktáblát. Az ünnepséget követően az érdeklődők megnézhették azt a díszteremben kiállított Zsolnai Vilmos által tervezett zsolnai vázát, amelyet Stark Adolf 1902-ben a Párizsi világkiállítás alkalmából kapott, és jelenleg a Békéscsabai önkormányzat tulajdona. Csabagyöngye szőlő 1900 óta lett ismert, a neve is, meg akkor indult el magyarországi hódítóútjára, illetve európai hódítóútjára. Stark Adolf nagyszerű kereskedő is volt, nem csak szőlőnemesítő, és tudta akkor, hogy 1900-as évek elején milyen módon lehet Európába, főleg német ajkú területekre szállítani a csemegeszőlőt, a Csabagyöngye szőlőt innen Csabáról. A Stark Adolf születésének 190. évfordulójához kapcsolódó rendezvényeket a Békéscsabai Hagyományőrző Kulturális Kör fogja össze. A civil szervezet elnöke Mácsai Sándor úgy fogalmazott, hogy a legtöbb csabai születésű vagy itt élő személyben megtalálható a csabaiság, amelynek egyik jelentős eleme a közösségi összefogás. Mi lehetett az erő, ami idehozta, és mi maradt meg ebből az erőből a mai napig a Csabára költözők lelkében, illetve az itt születettek gondolataiban. Hát ezt nevezem én csabaiságnak. Egy kicsiben talán most az ünnepség kapcsán az erő is jött azzal, hogy a kulturális intézmények, akikkel ezt közösen szerveztük, mind-mind tettek hozzá egy kicsit. A keddi rendezvénysorozat a Békés megyei könyvtárban folytatódott, ahol Stark Adolf emlékülést rendeztek, majd megnyílt a szőlőnemesítő életéről szóló kiállítás is. A fesztivál előválogatójára több mint 170 profi előadó művész érkezett. A Balasi Közalapítvány igazgatója hangsúlyozta, a rendezvényre nem csak a határokon belülről érkeztek versenyzők. Ez a fesztivál 54 évvel ezelőtt indult el. Egy kis maroknyi csapattal indult el, és folyamatosan nőtt és nőtt és nőtt. Ma már a 27. fesztiválnál tartunk, amelyik 27. fesztivál már
olyan hatalmas mennyiségben jelentkeztek táncosok, hogy az előzsűrizés is full tele volt, és tulajdonképpen ki is bővült. Már nem csak Magyarországi Fesztivál, hanem Kárpát-medencei Fesztivál. A táncosok között volt olyan, akinek a néptánc szorosan kapcsolódik a mindennapi életviteléhez. Jelenleg gyesen vagyok, úgyhogy azért is volt számomra kihívás ez a mai verseny, hogy megmérettessem, hogy 7 hónappal a gyermekem születése után, hogy tudok színpadra állni. Egyébként hivatásos táncosként is táncoltam valamit a Corvinus Közgáz Néptánc Együttesben tevékenykedtem, most táncoktatóként vagyok jelen a Csenderes Néptánc Együttesben. Minden színpadra lépő tagja valamelyik régióhoz kötődő vagy országos táncegyüttesnek. A profi táncosok számára nem csak az elismerésről szólt a verseny. Az a felkészülési időszak, ami ezelőtt eltelik, akár 2 év mondjuk egy szabadon választotta, vagy kicsit több, mint fél év, vagy akár 1 év is, hogyha az ember jól sejti, hogy mi lesz a kötelező, akkor ez az út, ami idáig elvezet, és ez a tanulási folyamat az, ami nekem személyesen sokat jelent, és ugye rá vagyunk kényszerítve olyan anyagokra, amivel egyébként lehet, hogy nem foglalkoznánk soha. Aztán megszeretjük. Nekem például ilyen a Somogyi. Az ítészek 48 produkciót bíráltak a döntőben. Busai Norbert, a zsűri elnöke elmondta, hogy a versenyzők a kötelező táncok után a szabadon választott táncaikat mutathatták be. Szakszemmel kell nézni, van egy kritérium, ilyen, hogy folklorisztikai hitelesség, kapcsolattartás a zenekarral, a párral, viselet, mennyire figyelnek oda a viseletre, de ezen túl mást is keres a zsűri, hogy ki az olyan szuggesztív előadó, aki átbírja vinni azt az érzést, amit láttunk egy filmen, hogy milyen jó táncosok voltak, akkor keressük azt is, hogy hol van a miértje a mozdulatnak, hogy nem a figurákat keressük, amiket megtanulnak, hanem hogy miért úgy táncolják. 1974 óta több mint 1000 táncos indult a versenyen. A fesztivál célja, hogy az előadók számot adhassanak eredeti néptánc ismeretükről, valamint magas színvonalú egyéni előadásmódjukról, ezáltal segítve a magyar néptánckincs megőrzését és továbbörökítését. Ez volt a művészbejáró. Legközelebb is várjuk Önöket magazinunkkal. Köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!